tudom, hogy be kell mutatnom ezt az úriembert. Magyarországon végezte el a katonai akadémiát, de volt éles konfliktusokban is, Irakban, Afganisztánban, az Egyesült Államokban tanult katonai akadémián, ahol le is doktorált. Egy nagyon képzett katona ül ezen a pulpituson, rengeteg tapasztalattal. És hogyha valaki fölteszi a kérdést, hogy mit kezdjünk egy olyan könyvvel, aminek az a címe, hogy a háború 5 alapelve, akkor azt mondom, hogy cseréljük ki a háborút konfliktusra, és akkor mindjárt számára hasznos lesz a könyv, hiszen háborúban nem nagyon jártunk, legalábbis az én generációm életéből, hála jó Isten, kimaradt. Annak ellenére, hogy a front közeledik és lassan körbevezetett egy katonai konfliktus, talán meg tudjuk ezt úszni. De amit nem tudunk megúszni, azok a konfliktusok, hiszen az életünk mindennapjaihoz hozzátartoznak, az élet szerves részét alkotják a konfliktusok. Legyen ez munkahelyi, legyen ez üzleti, legyen ez családon belüli, legyen ez közösségen belüli konfliktus. Minden konfliktusnak a kezelése nagyon hasonló, ennek vannak bizonyos alapelvei, és azt gondolom, hogy ez a könyv nem csak azok számára hasznos, akik katonai pályát tűznek maguk elé célul, vagy jobban meg akarják ismerni a hadsereg működését, hanem azoknak is nagyon hasznos olvasmány, akik próbálnak megoldásokat találni az élet mindennapjaira, a konfliktusokra. Nagyon rövid volt viszont ez a vezéri szerepkör. Ennek lehet tudni, hogy mi az oka, mert én szeretnék egy kicsit pletykálni a közönséget. Tehát a könyvet majd elolvassák, de én most ilyen nagyon indiszkrét kérdéseket akarok felrakni a tábornokra, fel is áll ez a kicsit pletykálni. Tehát, hogy mi történt itt. Tehát nagyon gyorsan tűnt el a hadsereg éléről. Pontosan így van, én is azt szeretném üdvözlök mindenkit, főleg azokat, akikkel együtt szolgáltam egy másik helyőrségbe közel a Kaposváron. Vannak a visszatérő élményeink itt a kollégák egy jelentős részével, amire mindig büszkén fogok emlékezni, és a pécsi tüzérrondánál, vegyes tüzérrondánál eltöltött évek azok igenis megvannak tovább az életemben. Ilyen érdekes kitérő, hogy az volt az első kótafogalmazatban a fegyvernői jelzés, amit alkottunk meg közösen az első osztályig. Aztán rajzoltam egy párat, hogy nem voltam máshol parancsnok, így lett a különleges erőképes, így rajzoltam. Aztán most már legutoljára vagyok a Honvéd vezérkari. De hát ott indult ez a történet Bécsen. Felálltam, mert egy felálltam, és ez nem kérdés, hogy ha te állsz, akkor én nem ülhetek. És én azt gondolom, hogy persze jó az a pulpitus, meg az asztal, de ez ilyen korlátot tesz közünk, úgyhogy mondjuk le ezt a korlátot, amit lehet. Én szeretném, hogy a végén őt is kérdezni. Igen, ez tény, hogy a rendszerváltás után a legfiatalabb parancsnok vezérkarfőnök lettem, mindenre nagyon büszke vagyok. Hogy meddig tartott, hogy ez rövid vagy hosszú, én azt gondolom, hogy ez sokkal hosszabb, mint a Magyarországon lévő katonák vagy civilek, bármikor is elmondhatnák magukról, hogy vezérkarfőnökök, hogy a szakmájukban elértek a csúcsra, és ők lehettek az első emberek a saját szakmájukban Magyarországon. Amikor engem felkértek, hogy legyek vezérkarfőnök, akkor én tudtam, hogy nem onnan megyek nyugdíjba. Ugye szemtelenül fiatal voltam, olyan 48 évesen lettem vezérkarfőnök, 65-ben a nyugdíjkorhatár. Tehát arra azért a történetben nem vagyok, például még a világégések során sem, hogy valaki eddig legyen vezérkarfőnök. És ez tetszik, nem tetszik, demokráciában a civil kontroll dönti el, hogy ki az első számú katona. Hogy ennek pontosan mit voltak az okai, ez bármilyen plejtulaja, ezt nem fogom megosztani most még. Egyelőre, de azért nem hagyjuk ezt a kérdést. Ez így van, egyelőre nem, hiszen bármit mondani. Azt ebben a magyar valóságban fel tudnánk használni pozitívan és negatívan is. És én nem szeretném, hogy a magyar katonák, a magyar honvédségből, mondjuk pont miatt az én egyéni sorsom miatt negatív hírek keletkezzenek. Mert sokkal fontosabb az, hogy igenis bízhatunk a magyar katonának, igenis tisztelhetjük a magyar katonák azt, amit ők folyamatosan végeznek az évtizedek alatt. Ennek sokkal fontosabb üzenete van a honvédség és Magyarország szempontjából, mint hogy Huszin Romulus most éppen vezérkarfőnök és mit csinál. Iszonyatos rövid van a magyar katonában, legalábbis a szögébe, ugye a társadalom része vagyunk mi is. De én azt tudom mondani, hogy nem olyan régen kérdeztek egy másik műsorban, itt a környező konfliktusok miatt, hogy én nyugodtan alszom, mert én teljesen nyugodtan alszom. Én tudom, hogy nyugodtan aludtam a srácoknak, a lányok, zöme, az felkészült.
és ha kell, akkor az esküjüket valóra váltják, és ha olyan a helyzet, ha szólnak, hogy jött vissza és építésünk szólnak. Az első kérdésre kitérő választ kapjuk, de folytassuk a következővel. Engem nagyon érdekel szigorúan katonai szemmel az, hogy mi történik a világban, ugyanis amit a média közvetít, hát mondhatjuk azt, hogy enyhén szólva a valóságnak egy sajátos ábrázolása. És azt látjuk, hogy régen, amikor ezek a háborúk elindultak, akkor volt szárazföld, vízi, ez csatlakozott a régi, ez most kialakult az űrrel, és a világűrrel is ott van a hadviseléssel, és a kiberhadviseléssel. Ez a kiberhadviseléshez azt gondolom, hogy a propaganda háború nagyon közel áll, és gyakorlatilag, amit itt mi a civilek a háborúról látunk, az a propaganda háború. És itt gyakorlatilag ezekből az információkból, az egymással teljesen ellentétes információkból egy civil számára nagyon nehéz kikokorászni azt, hogy mi is van valójában. De miután te ott voltál az ukrán fronton, neked vannak katonai tapasztalataid. Elképzelhető az a dajkamese, hogy ezt a háborút az ukránok megnyert. Ez akkor képzelhető el, hogy a második világban. Vagy ha olyan támogatást kap, amivel eddig nem számolt. Valóban teljesen jól látod ezt a média kampányt, de miért? Én mindig elmondom, hogy a háborút nem katonák kezdik, és nem katonák kezdik. Ráadásul a háború, a modernkori háború a 21. században nem csak a hadszintére történt. Dánynak hívjuk ezt, hogy a Dány az egy amerikai pénzérme, ugye a cent. Azért használjuk, hogy könnyű megjegyezni ezek, hogy a diplomacy, information, military and economic szépen. Mire uram, ezek a diplomácia, az információs műveletek, a katonai, mint szem, mint military, és az economic gazdaság, ez egyszerre van jelen. És pontosan ennek az része, az információs része az, hogy megpróbálják befolyásolni a társadalmat. Úgy néz ki ez mondjuk a két legjelentősebb konfliktusban most megy az orosz-ukrán háborúban a Közel-Keleten. Van az úgynevezett Clausewitzi háromszög, ami arról szól, hogy a háborúk addig mennek, amíg a társadalom, a haderő és a kormányzat ugyanazt akar. Ha ez az egyensúly megbomlik, akkor ez a háború dinamikájába változás. És itt jön az I betű, hogy a társadalmat abban az irányba kell befolyásolni, hogy az akarata ne változzon meg. Ami érdekes különbség a két hadszintér között, hogy az orosz-ukrán háborúban azt látjuk, hogy a résztvevő felek az információs kampányon belül nagyon sokat foglalkoznak a saját társadalommal. Tehát nem nagyon jön ide olyan információ, hír, kampány, hogy az oroszok megpróbálnak befolyásolni minket, hogy itt aki rossz, az ukrán. Nem azt látjuk, hogy az ukránok próbálják befolyásolni a saját társadalmukkal, kevesebbet kell foglalkozni, ugye, mert a honvédő háborút vívnak, hogy a saját országokat, tehát ott azért a motiváció rendben van, már az országon alatt is nem menekülhet. Viszont az észak-atlanti társadalmat, azért támogatások legyen, az ukrán propaganda nagyon erősen tolja. Látjuk, hogy hol egy Zelenszky, egy Washingtonban, egy Brüsszelben, mint különböző kormányokhoz, meggyőzni őket arról, hogy a támogatást nem hagyjuk abba. Miért akarja, hogy a támogatást nem hagyjuk abba? Ez egy másik alapelv egyébként. Ha két ország leülünk tárgyalni egymással a kerekasztal mellé, akkor klasszikusan a dolog dönti el, hogy ki az, aki diktál, meg ki az, aki jegyzetel. Ki az, aki az erős, meg ki az, aki gyenge. Ez a gazdasági erő, a társadalom lélekszáma és a haderőnek az alapja. Ha ebből a szempontból hasonlítjuk össze Ukrajnát és Oroszországot, akkor nem kérdés, hogy a számok kinek az oldalán. Mit kell ezzel tenni Ukrajnának? Olyan támogatókat kell keresni, hogy ezt az egyensúlyt, ezt próbálják kiegyenlíteni. És ezt csinálja. Oroszországnak ugyanígy fontos a saját társadalmának meggyőzése. Arról, hogy neki ez nem háború. Ezt a műveletet, hogy folytassa, tehát az orosz műveleteket is halljanak meg azért, hogy az eleget megtartsák, és további területeket fogják. Mi történik a Közel-Keleten? Ott úgy tűnik, hogy a saját társadalommal kevesebbet foglalkoznak, mind a két fél a szemben álló fél társadalmát kezdi el elég erősen bombázni az információs műveleti térben. És ennek látjuk az eredményeit. Ennek látjuk az eredményeit, hogy abban a kultúrkörnyezetben, ahol mi élünk, nevezül a keresztény zsidó kultúrkör észak-atlanti térség, egyre több tüntetés hang van arról, hogy itt nem is a
Palesztinának a rosszabb ebben a támadásban, hanem hogy Izrael. És amikor megkérdezték, hogy akkor Izrael felkészül? A Hamas erősebb? Miért volt ez a támadások? Évek múlva hogy igazán kiderülne, hogy mikor tényleg látunk mindent. A palesztinokra jellemző, hogy sok mindent nem írnak meg. Ráadásul nehezebb is olvasni, hogy tüntegetőket írnak, ráadásul másik irányból kezdik nem mondjuk ki. De igazából akkor fog ez kiderülni. Viszont aki azt mondja, hogy nem hatékony mondjuk az izraeli légvédelem. Ugye 5000 rakétát lőttek király. Ez elég nagy baj, hogy nem tudták, hogy abban a pillanatban lövik ki, de hát ez meg pontosan az, hogy a technológiát zárta ki a Hamas ebből a szempontból, tehát igenis szóbeli és írásbeli parancsok mentek, és nem használták az elektronikus médiákat. És sokkal nehezebb volt kideríteni, hogy mikor történik a támadás. Ne legyen illúzió, hogy Izrael nem tudta, hogy nincs ott ennyi rakétára, azt ők tudták, azt nem tudták, hogy mikor fognak ütni. Most 5000 rakétát elengedtek, és milyen károkat okozott? Erre szoktam mondani, hogy ha egy ember meghal, az is beskálázhatatlan. A szülőti, főleg az embernek, aki meghalt, és a család. Az 5000 rakétáról hány haláleset? 120. Jelentem a légvédelmi rendszer katonai szempontból vékony. Tehát az működik. És volt egy korlátozott szintű támadása a Hamasnak, ugye? Egy váratlan támadás a szárazföldön, ahol embereket öltek meg és raboltak el. Hány nap kellett Izraelnek, hogy visszaállítsa az eredeti helyzetet? 3. Hát ha Hamas tudta, hogy ő ezzel a támadással nem fog bevasilni Jeruzsálembe vagy Tel Avivba, az egész háború kitörésének teljesen más volt a célja, és innentől kezdve csak kérdéseket tudok feltenni, igenis, hiszen a válaszok valahol ott vannak a közel-keleti anyagban, hogy nem-e az volt az eredendő céljuk ezzel, hogy a béke folyamatot azt meggátolják, hiszen láttuk akkor a regionálisan, hogy úgy elkezdtek közeledni egymáshoz. Jöttek a szerződések, hogy az arab és izraeli ország között kiegyeznek, és ezt a hatást kihasználva, ráadásul Izraelnek azt hiszem 2 év alatt a kormánya volt, illetve hasonló, tehát volt egy belpolitikai bizonytalanság Izraelben. És volt az orosz-ukrán háború, akkor bizonyos köröknek a Hamas és a Hezbollah mögött jött az ötlete, hogy nyilván ezeket az öngyilkos terroristákat tűzék fel arra, hogy Izrael Infofocus kampány keretén belül igenis gyengítsük, csökkentsük, és a meginduló békefolyamatokat azokat állítsuk meg. Erre szoktam mondani, hogy amikor azt mondta a Netanyahu, hogy a fő cél a Hamasnak a megsemmisítése, a Hamas meg lehet semmisíteni. Abban emberek vannak, tehát van elég lőszer, energia, pénz, és ők is tudnak áldozatot hozni, akkor a Hamas, mint szervezet, azt meg lehet semmisíteni. Egy dolgot azonban nem lehet megsemmisíteni, az a kalifátusnak az eszmény. Hívtuk ezt már. Al-Qaidának, hívtuk ezt ISIS-nak. Itt van a Hezbollah, itt van a Hamas. Tehát a kalifátus eszméje az tovább fog élni. Annak a konfliktusnak igazából akkor lesz vége. És látjuk, hogy az info, tehát az információs hadviselés, ez elkezdett működni. Én egy laikus vagyok, lovasírász vagyok, és ahhoz, hogy valaki ne legyen önmagára veszélyes a lóhátraméjjal a kézbe, ez 3 év. Ez nem egy F-16-os. Tehát érteném azt, hogy hagyjuk az ukránoknak a pénzt, hagyjuk a fegyvert, de itt egy nagy klasszikus Sofi jut eszembe, tudsz úszni? Nem, és ha megfizetem. Tehát itt ezeknek a haditechnikáknak az átfutási ideje, tehát hogy ha én egyébként egy ilyen csöpögtetéses, homeopátiás rendszert látok a NATO részéről, tehát itt szépen tankonként csöpögtetik, repülőgépenként, tehát nem volt az, hogy váltak volna ebbe a konfliktusba egy olyan haditechnikai háttérrel, ami lehetővé teszi akár a mérleg serpenyőjének a kiegyenlítését, de az, hogy egy ilyen csöpögtető öntözésen kerül oda a haditechnika, olyan embereknek, akik ehhez nem értenek, én még laikus vagyok, még egyszer mondom, lehet, hogy vannak zseniális ukránok, akik néhány hét alatt az F-16-os gép használatát megtanulják, de én ebből a szempontból egy kicsit szkeptikus vagyok. Tehát én azon az állásponton vagyok, hogy amikor kitört ez a háború, nagyjából lehetett látni, hogy az orosz be fogja darálni Ukrajnát. És ezt én azért gondoltam, mert nem láttam azt a fajta beállást az ukránok mellé, ami lehetővé tette volna Ukrajna számára azt, hogy egyenlő erőkkel megírják.
A másik pedig azok a képsorok, amikor kávéházból bilincsbe verve visznek el embereket. Tehát nem azt látom, mint Zrínyi Miklósnál, hogy életük árán védik a várat, hanem azt látom, hogy itt ilyen kényszer sorozások vannak. Na most te, mint katona, egy ilyen kényszer besorozott, akit bilincsbe verve viszek el egy kávéházból, az milyen katonai erőt képvisel? Mit lehet azzal csinálni? Annak a harci... Sok kérdést tettem fel, bocsánat. Igen, megyünk sorba is, hogy valamelyiket elfejtem megválaszolni, nem tudom rá. Motiváció. Mert valóban ez az óriás önkéntes haderő, meg a sok haderő között, hogy az önkéntes haderőben a jelenlegi magyar honvédségben is azért jönnek az emberek, mert oda van tenni. Őket teljesen máshogy kell motiválni, mint amikor sorkötelesség volt, és hogy mindent akartak, csak katonák nem akartak lenni. És ugye azzal foglalkoztak, hogy lehet belülni, meg kiszökni, meg haladni, az egy másik fajta motiváció. Mind a kettő van, észre, hogy erővel lehet mind a kettőt motiválni. Én amit láttam Ukrajnában, a fronton, hiszen ugye gyakorlatilag Odesszától Harkovig egy hetet történt, és találkoztam a nyilván ukrán katonákkal, egészen a Lövézállagig, az Ásztalkomasokig, harcállásponton keresztül a tüzérségi tűzdelőállásban voltam, harckocsi összpontosításra voltam. Tehát szinte minden megnéztünk, amit lehetett, ott azok katonák nagyon motiválnak. Tehát nyilván meg is vannak fizetve, és akikkel, még ezt több egy életlen ami katonákkal én találkoztam, azoknak nem volt kérdés, hogy meg akarják védeni Ukrajnát. Ezért tudtak sikereket elérni. Ezért nem sikerült a villámháború Oroszország. Ugye az egy rossz következtetés volt, nem helyes információ, és az autokrata vezetésnek ugye ez egyik legnagyobb hátránya, hogy nem merték megjelenteni az igazat véleményem szerint az egyes embereknek, hogy azt feltételezték, hogy olyan lesz a bevonulás neki Kijevbe, mint Hitlernek Varsósz idején Bécsbe. Ez csak nem történt meg. Én láttam visszaégett orosz egyenruhákat azokba az eszközökben, amit Kijev alsó pattintottak ki, bejöttek, és akkor majd felvonulnak. Ezért nem sikerült világháború. Mondottak, ez egy igazad. Amikor átéltek a manőverező háborúról egy anyagjelű háborúra, ezekben a számokon ők is pontos, és még az előtt elmondta, illetve ez az egy dolog. Aki azt gondolta, hogy mutatja, hogy Oroszországot a szankciót egészeníti, és meg a Oroszországot jelentem azok, ez a fény. Az a baj, hogy ezt mértékoló nyugat-európai politikusok benyelték. Hát, vagy nem akarták, vagy nem tudták megcsinálni. Egyik vezérkapcsolói kollégám mondta, hogy elfelejtettük megérteni az oroszokat. Hát nem mi, hanem bizonyos másik emberek. Oroszország mikor él? Tradicionálisan a nyersanyagokból tetszik, nem tetszik. Akkor a nyersanyag készített az Oroszországnak, hogy gyakorlatilag annak az eladásából tudja pörgetni a saját gazdaságot. És aki azt gondolja, hogy ezt a nyersanyagot csak Európában lehet eladni, hogy jelentem rosszul gondolja. Meg kell nézni a bevételeit Oroszországnak csak a háború alatt. Ez nőtt. És akkor itt jön a másik nagyon érdekes kérdés, most már cikkeznek is róla, azért is merem elmondani, hogy szankció, persze, súlyt, aztán mindennel súlyt. Ugyanúgy, amikor az Egyesült Államoknak jó, mert csak az oroszok tudják, azt azért nem súlyt szankció, és továbbra is kereskedik egymással. És a történet innentől kezdve érdekes, hogy akkor hogyan is támogatjuk Ukrajnát. Az nyilvánvaló volt, már 14-től a Krím annektálása után, hogy a NATO nem fog beleállni ebbe a konfliktusba. Mert az valóban olyan eszkalálódást okozhat, ami ránk is veszélyes lett. Azért a saját társadalmunkat vissza a Clausewitz-i Trimbéhez társadalom kormányzat, azért arra mi kormányzat figyel. Ne okozzunk olyan problémát, amely a társadalmi támogatottságot elveszik. Mert persze, Oroszország Ukrajnába háborúzik, ugye, de a nagy fegyvert, a nukleáris eszközöket, Oroszországnak van. Darabszámra talán a legtöbb a világ, így egy országnak. Ugye ehhez nem jutunk. De olyan kérdő, hogyha a NATO-ból kerül a konfliktusba, akkor az a bizonyos hármas erő, amit az előbb mondott, a létszám gazdasági honvédelmi erő, az akkor nem az orosz oldalon van. Putyin és a környezete annyira nem hülyek, hogy ezt a matekot ne lássa. Onnantól kezdve egy eszköz van a kezébe, az a nukleáris eszköz, és ha tetszik, nem tetszik, a milliókban is tud landolni. És pontosan ezért igyekeznek úgy támogatni Ukrajnát,
hogy közvetlenül ők ebbe a konfliktusba ne vegyenek részt. Igen, de lenne az a cél, hogy hosszan elhúzódjon ez a konfliktus. Hát akinek ez a célja. Akinek a mágszenél több esze van, az látja, hogy ez addig fog tartani, amíg van ukrán. Elfolynak az ukránok, ott lesz vége a sztorinak. És itt van a nagy kérdés, hogy megvárják-e a nagyhatalmak azt, amíg az utolsó ukrán is ott van meg a lövészárokban, vagy tesznek bizonyos lépéseket annak érdekében, hogy leállítsák ezt a konfliktust. Ez a nagy kérdés. Igen, az a baj, hogy felelőtlen politikusok vannak a világon, akik az, hogy belépjünk, meg támogatjuk, azt nagyon okosan és gyorsan kitalálják, az úgynevezett exit strategy, tehát az, hogy jövünk ebből ki, és annak mi lesz a vége, az valahogy nem sikerül neki kigondolni sosem. Hogy ez hogyan lesz. Hát pedig nyilvánvaló, hogy mi katonák ezt Central Gravity elemzésnek hívjuk, ezt nehéz lefordítani, a magyar súlypontnak szokták ezt fordítani nagyon gyakran, ami arról szól, mint a könyvnek az első pontja, hogy egyenlő feltételekkel neked harcol, de ennek az a lényege, hogy amikor vizsgáljuk a szemben álló felet, akkor megkeressük a gyenge pontját. De megkeressük azt a pontot, hogy ha az nincs, akkor én nyertem. És nyilván én ezt támadom. Ezt megnézem mind a két félnek, megnézem a sajátot, és nyilván nekem akkor azt kell lényeg. Mikor kitört ez a konfliktus, akkor én azt mondtam, utána lehet nézni, hogy Ukrajnának a Central Gravity az az észak-atlanti társadalom támogatása. Amíg ez megvan, addig ők képesek ellenállni, védekezni, nagyon isteni határon is. Amint ez nincsen meg, onnan kezdve nagy probléma lehet azon a hadszintéren, és nem olyan régen mondtam egy másik műsorban, mondtam 24-ben, ebben úgy tűnik, hogy lehet sajnos több. Hiszen látjuk, hogy mi történik az Egyesült Államoknak a parlamentjében, ugye a kongresszusban, látjuk, hogy az Európai Unió gazdaság az hogy áll, hiszen sok mindenki nyer ezen a háborún, kivéve Európa. És akkor itt jön a nagy kérdés, mert már összeesküvés elmélet, és csak kérdést tudok feltenni, hogy nem-e valakinek ez a cél. És még egyszer a szűklátó körülják, azok meg bedőlnek neki, mert nekik a stratégia az 4 évre szól, hogy ez igaznak. És vannak országok, akik ezzel nem foglalkoznak, tehát én 50 éves stratégiát. El kell olvasni a könyvüket, meg lehet, ő 50 éves stratégiát épít. Ott lehet valami. 4 év alatt ezeket a dolgokat nem lehet megoldani. 4 év alatt, hogy jól siker kell a következő szabadat. És itt lesz a gond, hogy valóban mi a következő lépés. Mit látunk most? Most mindenki megpróbálja lefesteni az oroszokat, hogy majd ott nem állnak meg. Én erre azt mondom saját véleményem, hogyha nem kap szélütés a Putyin, vagy valaki nem tart fegyvert a fejjel, akkor ő nem fog tovább jönni. Pontosan a katonai matek miatt ő nem tud igazi ellenfele lenni a NATO-nak. Márpedig, ha valamelyik NATO tagországban megmondja, ott az 5. cikkelye, akkor a teljes NATO. Akkor igazán félhet, aggódhatnak és aggódnak is minden. Azok például a balti államok, mert ott orosz kisebbség. Amikor 14-ben a Krím annektálása megtörtént, ugyanakkor pont az államokból voltam a Volkonicson, és akkor egy wargame-nek hívják ezt, hogy a hadjátékot gyorsan lejátszottunk az amerikaiakkal, lengyel, cseh, szlovák, román, a különböző országok tanulóival vettünk ezer részt, és akkor azt mondtam nekik, hogy az egész Krím annektálásnak a legnagyobb kockázata, illetve a világra, az a self-determination. Ez azt jelenti, hogy amikor önmeghatározással jutnak el az emberek egy bizonyos területet. Ugye a Krím azt mondta, hogy szavaztunk, ki mond mást. Ez a világ másik pontja, kezd kialakulni, akkor abból azért lehet probléma. És láttuk utána, mi történik Russziában, egy kicsit máshogy gondolták, illetve látjuk, hogy mi történik Katalóniában, Moszkvában. Ők is elhúzták ezt a kártyát. És innentől kezdett el remegni a világrend. Mert látjuk, hogy a Nyugat-Balkánon meg folyamatosan ez a helyzet. Ugye? Koszovóban, Bosznia-Hercegovinában, Albániában, ott azért tovább, és ott parázik és persze nem kezdik el hűteni, hanem kicsinyes, kevesebb mint 4 éves stratégiájuk, a belpolitikai célokat fel akarják használni, mert ez lehet egy új probléma. És ettől kell nagyon erősen elhatárolódni. Nagyon fontos, és ugye amit az egyenletből nem tudunk kimondni, az az emberi hülyeség. Főleg, hogy ők vannak a pozícióban. Ahogy Putyin elindította ezt a felkészületlenül, vagy rossz, úgy hozott más hülye döntést. Ugyanez igaz Zelenszkijre.
Ugye? Nem is olyan sikerül. Nem sikerülhet, ha nincsen, nem követi az alapelveimet, nem olvasja, nem sikerül. Vagy küldjük neki egy példát, hogy a magyar nyelv használatával vannak problémák, tehát ez nem biztos, hogy egy jó. Igen, ez is jó. Le kéne fordítani. Megy a fordítás, már angolul, aztán megy át. De a lényeg tényleg, ha bele sorol döntésbe, ami utána a vége hátraadnak körülményeket, vagy következő, az lehet nekünk is probléma. Ezért támogatom maximálisan, amit a mi kormányunk van, tűzszünet, így belőle marad. Mert igazából ez az első megoldás, hogy hagyjuk abba egy más jövőlet. Van-e különbség az európai politikai elit és az európai katonai elit között? Én megmondom őszintén, egy kicsit hülyének látom az európai politikai elitet. Tehát, mint hogyha most ezek vagy ennyire hülyék, vagy 100%-kal viszik bele a világot ezekbe a problémákba, a migrációtól kezdve gyakorlatilag egy olyan katonai konfliktusban nyilvánvalóan, hogy Európa azáltal szankcionálta az oroszokat és elvárta az oroszoktól a nyersanyag utánpótlást, betörölte magát, és ez nyilvánvalóan látszik, hogy egy hosszú távú probléma, ugyanis amit elmondtál, hogy ők meg fogják ezt oldani, el fogják adni, véleményem szerint egy aktatáskában valamivel több mikrocsipet el lehet szállítani, mint kőolajat. Ez a deficit. És amit én láttam a világban, én először azt gondoltam, hogy ott Kína lesz a partner, és mindent meg fog oldani, és Kínán keresztül mindenhez hozzá fog jutni, de valószínű, hogy ez Dubaj. Ugyanis Dubajban ortodox templomok épülnek. Ortodox orosz templomok épülnek, gyakorlatilag Dubajban szinte csak orosz hangokat hall az ember. Ki lettek tiltva Európából, megtalálták azokat a helyeket, ahol el tudják költeni a pénzüket, és megtalálták azokat az üzleti kapcsolatokat, amin keresztül gyakorlatilag mindenhez hozzá tudnak jutni. Ugyanis Európa az oroszok nélkül nagyon gyenge, hiszen Európa támaszkodott az orosz nyersanyagra, az oroszok meg tudtak az európai innovációra támaszkodni. Tehát ez egy elképesztő jó szimbiózis lett volna, hogyha a másik szemnél több eszünk van, és inkább a közös együttműködésre fordítunk nagyobb hangsúlyt, nem pedig a szembenállásra. Az, hogy le lettek rombolva a vezetékek, és az, hogy megszűnt itt az energia utánpótlás, ez nehezen lesz pótolható. Tehát én megmondom őszintén, egy egyszerű, hétköznapi ember szemével az európai döntéshozókat én úgy kevéssé látom normálisan. Viszont van egy katonai elit. A katonai elit az nagyon különbözik ettől. Gondolok én itt arra, hogyha Európa egy kontinens, és itt Európáról beszélünk, nem tudunk Európáról beszélni, anélkül, hogy ne lenne egy európai hadsereg. Hát Európának most jelenleg vannak határai, vagy nincsenek? Van-e európai hadsereg, ami képes érvényre juttatni az európai érdekeket, mint ahogy például van egy amerikai hadsereg, ami képes érvényre juttatni az amerikai érdekeket? Ha teszem azt, a tucik elkezdik lőni a tankhajóikat, akkor azért ott megjelenik egy repülőgép anyahajó és rendet tesz. Tehát helyre tudja állítani. Van-e ilyen Európában? Hát az első kérdés, hogy a politikai és a katonai elit között látsz-e különbséget? A másik pedig az, hogy van-e esély arra, hogy létrejöjjön egy európai haderő, ami képes érvényt juttatni az európai érdekeknek, képes-e Európát megvédeni az ellentétes érdekekkel szemben. Meggyőződés, hogy különbség van. Ezt a választ láttam. Kétségben emlékezz rá. Egyszerű az oka, úgy lehet katonatiszt, tábornok, hogy végjelöl van véget. Ez azt tudom mondani, hogy nálam 20 év tapasztalat, pont 20 év emlékszedik. Azon én vagyok a legfiatalabb, ebből az érkarfilmnek az annak is köszönhető, hogy korábban ugye voltak a nagy leépítések, és igazából generációs rések keletkeztek a magyar honvédségben. Ha ez nincs, akkor én nem értettem volna oda. Bármilyen szerencsés vagy tehetségtelen. Ez ennek az oka. De nem lehet manipulálni. Tehát egy 25 éves hadnagy nem lesz ez a váratlan fordulóként. De politikában ez nem feltétlenül. Hanem is 25 évesen, de kicsivel évesebben már odaér. Most akkor ő tényleg tud mindent? Elolvasta a könyvet?
sok más többet, amit el kell valami olvasni ahhoz, hogy odaérjen. Ugyanis más demokráciákban a politikai pálya is egy tudomány. Ott is végig kéne menni különböző helyeken, hogy valóban működő, legyen már egy kép legalább a saját országában, hogy a világban nem is nagyon van. És igazából ez a különbség, tehát amikor mi katonák leülik egymással, ám megvan a közös nyelvünk. Nagyon sokat harcoltunk köszönhetően a béketámogató műveleteken valahol világban, ezek ismerjük egymást. Más a bizalom, és a tudás alap is hasonló, ugye, mert nagyjából ugyanazokban az iskolákban járnak, ugye ezen a kultúrterületen. Néha persze elmegyünk Pakisztánba, még időt is megnézzük, hogy működnek, de a hadművészet alapelvei azok egyetemesek. Tehát akár az orosszal beszélünk, ugye nekünk valós szerencség, hogy mi azt is ismerjük, azt is tanították is kellett csinálni, meg ismerjük a NATO-t is, meg néha gondolkodunk Afrikában is, azt hiszem, hogy ők hogyan működnek. És éppen ezért, amikor a katonák leülnek egymásról beszélni, nekem volt egy szokásom vezérkarfőnökként, hogy a vezérkarfőnökökkel, amikor leültünk, főleg egy kisebb körben, nem amikor minden NATO volt, hanem amikor a védékek keretek belül, akkor megvoltak a majd mikor vége volt a hivatal, akkor mindenki elküldtünk. Nem kell semmi segítség, semmi titkárnő, semmi sofőr, és csak vezérkarfőnökök elővettünk egy pólát, aki szivarozott, én nem szeretem a füstöt, ezt tudjuk. És akkor lehetett őszintén beszélni. Amit viszont nem tudunk elkezdeni. De a kólában nem vagyok biztos. Kóla ismert a Mindent elhiszek egyébként, de ha valami nem, akkor én azért jelezni fogom. Hazudni soha nem hazudok, mert nem mondok el mindent. És ott őszintén tudunk beszélni. Amit nem tudunk elkerülni, hogy a demokráciában az a civil kontroll, ez tetszik, nem tetszik, ez megvan és ez kell. Mert főleg Európában a két háború miatt, a két nagy háború miatt, a mindenkori politikai élet mindig tart a katonától egy kicsit. Ez az alapvető kérdés, hogy ki őrzi az őrzőt. Ez úgy bennük van. Úgy abban jönnek fel, már 25 évesek nem katonától vigyázni kell, ezek elindulnak. Nem indulnak el. De ezt még némelyik az agyával ezt nem fogja fel sajnos. Tehát tetszik, nem tetszik, a döntéseket ők hozzák meg. Egyszer megkérdezték tőlem, hogyha azt mondanák, hogy nekünk menni kell oda támadni, de én tudom, hogy hülyeség, hogy emberek fognak meghalni, akkor adok-e ilyen parancsot, hogy nem. Nem adhatnak ilyen parancsot. Miért nem adhatok? Mert én, ugye abban a tájból az ember vagyok felelős, mint vezérkarfő. Hogy a katonai oldal megoldja. A felelősség többi része az a civil politikusokban, kvázi a kormányban van, a mindenkori kormányban van. A diplomácia, a gazdaság, az információs műveletek, tehát az összkormányzat és az adatrendszer az nálunk van. Ez olyan a katonáknak, ezt úgy szoktam lefordítani, hogy nekünk is kell néha sajnos olyan döntés hozni, hogy áldozatot kell hozni. Ha egy zászlónak vissza kell vonulni, hogy el kell szakadni, akkor valamelyik szakasznak ezt biztosítani kell. Az a szakasz jelentem, hogy másnak a fogyatékról van, akik logisztikusok tudják ezt vigyázni, tehát ők élelmezési létszámok pedig már nem számolunk, mert valószínűleg csak az ott marad. És ezt a döntést annak a parancsnoknak sajnos meg kell hozni. Azért, hogy a nagyobb jó, ugye, hogy megyen, az áldozatot kell hozni. Most ez a háború egyébként ugyanígy van. Az európai hadsereg. Hát ez nagyon régi idea. A miniszterelnök az 2016-ban írta ezt a publikuson, hogy kellene, hogy miért? Mi ne függünk másoktól. Európa jelenleg, Európa védelme tetszik, nem tetszik, kimondatlanul függ az Egyesült Államoktól. És akkor megint a számok. Az Egyesült Államok hadiköltségvetése 21-es adatot 811 milliárd. Ha összeadom az összes ország nettó haderőre költött pénzét, az kevesebb, mint ennek a fele. Tehát nem vagyok halék, Európában hányan vannak, az nagyjából ugyanolyan ki. A gazdasági erőt, hogyan nézzük, a GDP-nek egy negyedét másik egy negyedét Kína, Európa közösen Oroszországon. És a maradék egy negyedet termeli a világ összes több része. És akkor itt jön a másik kérdésre, hogy kinek jó az, hogy Oroszországot kirúgtuk volna.
90-es éveknél megvolt az esély arra, hogy Európa egybe legyen. El is indult bizonyos, hogy meghívták a NATO-ba, emlékeztek rá, volt NATO-orosz bizottság, hogyan közelödik egymáshoz, aztán ez sikerült jól felrúgni. Hát, én biztos, ettől Európa nem nyert. És pontosan ezért, mert így a gazdaság ereje folyamatosan csökken. Kinek volt az érdeke? Egy óriási kérdőjel. Kifűtötte ezt és miért az egy másik kérdőjel, nem szeretik válaszolni, mert ennek szerintem csak feltételezései van. Egy biztos, így, ahogy van, elveszítettük, és amikor a stratégiáról beszélünk, Ukrajna hogy jutott ide? Hát itt Budapesten írták alá az úgynevezett Budapesti Egyezményt, amikor ugye a 90-es években azt mondták Ukrajnának a nagyhatalmak, hogy add vissza az atomfegyvert. Nálad ne legyen. Így van kivált Oroszország. Adj be nektek vissza. Vagy mi, nagyhatalmak, garantáljuk a szuverenitásoknak a figyelmet. 4 évtizedet túl is értek ez a garancia. És amikor azt mondjuk, hogy a magyar honvédséget fejleszteni kell, amikor a hadipart meg kell hozni, újra kell építeni Magyarországon, ez pontosan erről szól. Hogy kezdjük ezt csinálni, mert sok-sok évig, évtizedekig nem csinálunk, hogy a függőségünket azt mondják, kezdjük el csökkenteni. Mert ha máshol van, akkor nagyon Ukrajna. Mikor kint voltam, a vezérkarfőnökkel nagyon jó barátságban vagyok, a Valeriel, és az egyik helyettesre, mikor kint voltam, arról a helyettes adott egy pénzérmét. Az a pénzérme, azt az oroszok annak emlékére adták ki, hogy 1848-ban bevonultak Magyarországra. És adták azoknak a családoknak adatának. És adtam nekem, hogy azért gondolt meg, ugye, mert ez a defekt bennünk van, hogy mi biztos azért nem támogatjuk őket, mert mi akkor orosz barátok vagyunk. Én akkor elmondom meg, hogy mi pontosan ismerjük az oroszokat. Mi pontosan tudjuk, hogy ismerjük a saját történetet, hányszor segítettek, meg hányszor nem segítettek nekünk az oroszok. Majd én csak erre hívom fel a figyelmet. Én még nehogy úgy érletek, hogy az amerikaiak, hogy mi járnak még 56-ban. Mert az még nem 1840-ben. Úgyhogy próbáljuk mindenki saját magunkra számíthatunk. Aztán, ha vannak jó barátok, akkor szerencsét lehet. És itt jövök vissza a vezérkarfőnökökhöz. A vezérkarfőnökök között van egy ilyen másik összekötetés. Amikor baj van, egyből hívjuk egymást. De akkor nem várnak a politikusokra, hanem vagy nyilván javaslatok beszélve fogadják el. Ez így történt, amikor a 15-ben megzártuk a határt. Mi voltunk a fekete bárányok egész Európában, a világon igazából. Azonnal jöttek. Csehek, lengyelek, szlovákok, osztrákok, nópercadék. Jöttek az amerikaiak is, már egy máshol, amiket levittem a határa megmutatni, mit csinálunk, azok egy teljesen másik érzéssel mentek el, mint amikor megérkeztek. És az visszafelé is igaz. Szlovénia bőtűzik. Mikor hallottam a hírt, hogy van, felhívtam a szlovén vezérkarfőnöket, 24 által megfogtak a helikoptereink voltak. Amikor Lengyelországon megjelentek a migránsok, ugye keletről, amikor a Fehéroroszország kinyitotta a határt, váratlan fordult ki. Azonnal hívtam a lengyel vezérkarfőnöket, hogy kell segítség. Mindjárt megkérdezem a főnökükről, hogy kell. És akkor is ott voltam mellette, amikor leesett náluk a légvédelmi rakéta. Tehát van egy más összeköttetés, ami segíthet nekünk most akkor, hogy egy nagy baj lenne, tehát ezek a 10 éves politikusok úgy döntik, hogy ez egy jó dolog lenne, akkor mi azért vezérkarfőnökök megbeszéljük a... Ha jól értem, akkor az osztrákok itt voltak a kerítésnél, katonák, miközben a politikusok fasisztáztak bennünket. És ezek párhuzamos események, ugye? Mert akkor mi hirtelen fasiszták lettünk ezzel a kerítéssel, nem volt az olyan régen. És aztán most hol tart Európa? Fölébredtek? Szükség van határokra? Vagy még mindig vilkan? Valahol vilkan, ahol jó messze vannak ettől. Igazából, akik közel vannak, tehát a Európának a déli része, az maximális megyékében. És nem csak katonák, politikusok. Egyébként ugyanebben az időszakban én rengeteg levelet kaptam katonáktól, amikor fosoztak minket, hogy
már csak mi is ezt csinálnánk címülésre, hiszen azokkal együtt szolgáltunk valamelyik hadszintén, előtt mondta a héten a Romi, szerintem nekünk is ezt kéne csinálni, amit így csináltunk. Így veszik Európa. Én attól félek, hogy mikor felébred, az túl késő lesz. Megint nyílt információ, újságban megjelenik, hogy a németek nem úgy gondolnak, milyen szináriókkal szállnak. Ki kell menni Nyugat-Európába, hogyha van egy kis időtöbbi pénzetek városnál, vannak fakoros járatok, hogy lehet, hogy olcsón, mint felutazni Budapesti Marta. Jön vissza úgy. Mindig kint van a fejlődését a fontos pontoknál. De ott azért más a biztonságérzet. A katonák tudják, hogy kint szolgálunk a nyugat-európai parancsnokságokon, ha vannak dolgozónál. Nem ajánlom oda bemenni, fehér embernek. Direkt nem mondom, hogy a város felveszik, hogy nem dobáljuk egyik országot sem. De vannak nagyvárosok Európában, ahol NATO parancsnokságok vannak, hogy azt mondják, hogy oda nem menj be, vagy ha bemész autóval, nem tud az ablakot. És miért nem olyan katona? Én megmutatom színvét, meg is mutatta, úgy is járt a kollega. Piros lámpánál megállt, legolt az ablak, oda hívott hozzá a rajbotekert felé, és azt mondta neki, hogy next time. Most csak fenyegetés, de megpróbálni. Azért ilyen Magyarországon, hál' Istennek, nincs, és ezzel nem kell egyelőre foglalkozni. Ott meg lehet, hogy tudni is lesz, amikor már igazán akarnak vele foglalkozni, mert hogy ez a kulturális feszültség eléri egy bizonyos pontot, akkor visszafordítanak. Én azt mondom, hogy mindenkit el kell fogadni, persze, addig, amíg a kölcsönös tisztelet megvan. Amikor az a kölcsönös tisztelet úgy van, hogy ő bejön és ő azt szeretné, hogy azt kapjon, amelyik otthon, és még lázadott is ellen, hogy nem, hanem itt nincs helye. De menjél haza! Most nem tudom minden a vezékre, minden szétszerek azért. Biztos van. De ez pontosan ezért van, és amikor London lakossága most elérte az, hogy kevesebb, mint 50%-kal keresztül. És nincs ezzel baj, ami nincs ezzel baj. Hogyha a kölcsönös tisztelet nem. Visszatérve ide a közös európai haderőhöz, azért azt valahogy látsz el valami megoldást, hogy vannak uniós országok, akik nem tagja a NATO-nak, aztán vannak olyan európai országok, akik tagja a NATO-nak, de nem tagja az Uniónak. Tehát azért én itt elég komoly problémákat látok. Egy dolog biztos, hogyha Európa nem tudja valamilyen szinten az érdekérvényesítését visszaszerezni, akkor ez a zuhanó repülés nem fog megállni, amiben most van az európai gazdaság, és mondjuk Európának újja az elismertsége. Látsz erre valami esélyt? Igen, az európai haderőnek pontosan ez lenne az értelme, hogy vannak NATO-k, akik nem EU-ban, EU, ami nem NATO, hogy egy egységekben legyen. Egyébként azt tudni kell, hogy most is vannak EU műveletek. 21 európai misszióval fogalmazunk így, tehát küldetés van, ebből 9 katonai, amit az Európai Unió keretén belül hajtanak végre katonák. Van a Nyugat-Balkánon, van Afrikában, több helyen is van egy pénzér is nyilván. Tehát a katonák tudnak együttműködni, hiszen az NATO, az önnek beszéljük ugyanazt a nyelvet, a franciák néha, de ezt megkérdőlezik, hogy a francia és hivatalos nyelv az Európa, miért akarunk mindig angolul beszélni. Tehát ez így van, az ön azért angolul beszél. Tehát a katonai szempontból NATO-ban angol/francia. Mind a kettőt megtartottam, ugyanígy az Európai Unió megtartottam mind a kettőt, de praktikusan az angolt használom mindenki. A franciák erőltetik, de ez a nagyon érdekes, hogy egyáltalán elárulhatok, hogy vezérkarfőnök érdekezett, NATO, ugye, nagy körasztal, ott tud mindenki vezérkarfőnök, és akkor hozzászólunk a dolgokat. Mindenki angolul beszél, kivéve a franciát. A franciát beszél, és akkor hallgatom angolul, hogy mit van franciát. Nem nehezíti meg egy konfliktus kezelését? Nem értik angol a franciát? Dehogy nem, viszont a fielden ezzel nincsen gond. De kumatik angolul. A társadalomnak a képzése a magas szintű Franciaországban, a katonák szintén. Franciák nem látnak angolul, ezért ott elköcsöben ezt is. Hát, és itt lehetünk egy büszkék a magyarokra. Egy pici ország, és a amerikai vezérkarfőnök voltam, mert
nyilván ez a háború kitörése előtt volt, novemberben vagy decemberben voltam nála, és ő kérdezte, ott ültek mellett ugye a saját tábornokai is, akkor kérdezte először tőlem, hogy te milyen nyelveket beszélsz, és akkor soroltam, hogy magyarul az fenekvizsgára nem mennék el, lehet, hogy nem megyek el, de egész jól megértik, hogy ha lassan beszélek, angolul, németül nem vannak el szolgálni. Mellettem ült ugye az atasé, a katonai atasé, ő még ezt hozzátette, hogy ő még rosszul most. Ránézett a saját táborra, hogy ti milyen nyelven beszél. És ugye ez benne van, és tetszik, nem tetszik, az agy is máshogyan forog ekkor. Tehát vannak nemzetek kevésbé, valamelyik jobban, de és akkor itt szoktam elmondani, hogy mi NATO missziókat vezetünk. Tehát a magyar katona, a magyar tiszteletű műveleti területen, az alárendeltségében több más nemzet katonája szolgál. És a saját példám, én amikor ugye Afganisztánban voltam parancsnok, akkor a kontingensen belül is volt másik 3 nemzet, ez a saját magyar kontingensen belül, és az alárendeltségen a tartományban még volt egy német zászlóalj, egy amerikai század, 2 amerikai különleges csoport, 2 német különleges csoport, egy előretolt amerikai sebészcsoport, egy afgán zászlója, amit egy magyar-amerikai csoport mentorál. Ez mind alárendeltségében. És egyik legnagyobb fegyvertényünk, a Nyugat-Balkánon, ugye a parancsnok helyettesi beosztáson az folyamatosan művelő Koszovóban, egy Bosznia-Hercegovinában, és egy ezredesnél egy tábornoki hely, és Kajári tábornok, aki most vezet a főnök helyettes, ő a NATO legnagyobb szárazföldi missziát parancsnokként vezette. Ezt nem mondják csak úgy, hogy jó fejek vagytok. Tehát, ha nincs képesség, nem tud vezetni, akkor nem engedi a NATO parancsnokság, a politikai és katonai parancsnokság, hogy ő legyen a parancsnok. Nyugodtan büszkék lehetünk ebben, mert én azt gondolom, hogy a környező országok ezt nem tudják felmondani. De nem tudom mondani, nem nevesítem a környező országok, mindig tudja, hogy ők voltak mondjuk Koszovó parancsnok. Az egy másik szint szerintem. Visszatérve még az európai haderőre, tehát vannak az Európai Uniós küldetések most is katonai, ezt adott jelleggel csináljuk. Miért? Mert a szabályokat tudjuk. Miért mondom azt, hogy nagyon kicsi az esélye, hogy legyen az európai haderő? Hát ahhoz kellene egy olyan biztonság és védelempolitika és egy olyan külpolitika, amit minden ország el tud fogadni. Most ha megnézzük csak az utolsó évet, de működik, de amikor el kéne dönteni, hogy ez a haderő hova menjen, akkor minden ország egyet értene ezzel. Nincs, mert nincsen, ahogy van Mr. Amerika jelenleg, azt mondják egyszer, ezt biztos is mondják. Úgy Mr. vagy Mr. Európa nincsen. Mind a kettőn csak, az a rosszabb ilyen. De hát azt mondják, hogy a 21. század hol a fejlődés. Férfi a nőben, mint az állatok. Nincs is semmi a fejlődés. Én azért maradok ennél, jó? Ha még lehet. És ez a legnagyobb baj, a másik, tehát ez politikai kérdés. A másik a költségvetés. Ki fogja kifizetni? Ugye most mindenki emeli a honvédelem költségvetését. Ugye mi már elértük a 2%-ot, a százaléknél lengyelek vezetnek, közel vannak a 4%-hoz, amit elfordítanak, de nominál értékben nem is sajtó, hogy az Egyesült Államoknak a dollármilliárdjaiból. Tehát amíg az összes többi kevesebb, mint a felét költi, erre addig, ez egy technikai sport. A 2014-es adatot tudok elmondani, egy repülőgép anyahajó, egy repülőgép hordozó az Egyesült Államokban, egy éves fenntartási költsége volt 4 milliárd. Akkor volt nekik belőle 9. És ez egy hadihajóról beszél. Mert más a kezük skálák, ha nem akarnak a biztonságra költeni, csak szájkaratéznak, akkor nem lesz eredmény. Addig majd, hogy probléma van, akkor lesz eredmény. Nincs olyan kérdés, ami a társadalmat jobban megosztaná, és ide visszatérő kérdés a hadkötelezettség. És ez nagyon sokakat érdekel, engem nagyon érdekelne egy katonai szakember szemével, hogy a hazánkat, a civil lakosság bevonása nélkül képesek lennénk megvédeni, akár rövid ideig is. Elegendő ehhez a sorkatonai, vagy a köteles állomány, akik, hogy nevezzük őket, akik zsoldban vannak most?
szerződéses katonai állomány. Tehát ez folyamatosan felvetődik újra és újra, nagyon sokan támogatják, hogy ez jót tenne a fiataloknak, hogyha egy kicsit rendet tanulnának, meg fegyelmet, aztán ugyanannyi ellenzője van ennek, hogy ez mi van. Te hogy látod a sorkatonai szolgálatot? Illetve történt-e valami azóta, hogy ez megszűnt? A háborút azt a hivatásos állomány kezdve, aztán a tartalékosok fejezik be. Mert elfogynak. Tehát az, hogy kell, ez nem kérdés, hogy ha baj van, akkor kell. Az ország védelmét a békében meglévő haderő az nem képes garantálni. A háború alatti konfliktusok, igen, a háborúból kell a teljes. Ez az összkormányzat. Éppen ezért ugye sokan félreértik, a sorkötelesség nem szűn meg, hanem a függesztő. Két különböző dolog. A törvény, ha baj van, akkor tetszik, nem tetszik, hogy akar, nem akar, akkor jönni fog. És akkor vagy észre, vagy előre meggyőzünk, hogy nekik meg kell védeni ezt az országot. De hogyan látom én katonaként? Ugye egy nagyon rossz reflexióban, köszönhetően a történelmnek, hogy hogyan működött a sorköteles magyar néphadsereg. És egy kicsit a magyar honvédség is, utána azért úgy is működött a rendszerváltás után is. Abban a formában nincs értelme. Tetszik, nem tetszik. Ugye ezért találtuk ki az önkéntes tartalékos erőket. Nem véletlenül, mert én azt gondolom, hogy mi magyarok olyanok vagyunk, hogy amit muszáj, azt már csak az esik. Így van? Először passzív ellenállunk, aztán aktív ellenállunk. De ebből nem magyarok senki mit kell csinálni, jó? Mert és ha tudjuk, az egy belső motiváció, igazából, onnantól kezdve, hogy ha látja, hogy van értelme. És a tartalékos rendszerünk, ugye mindig 2010-ben 17 önkéntes tartalékosunk, most 14 000. Van ebben számítéka is természetesen, de tetszik, nem tetszik, kb. 11 000 magyar ember gondolta úgy, hogy ő kipróbálja magát önkéntes tartalékosnak. És hogyha értelmes munkával töltjük meg. Minek számít ez a 11 000? Ez egy jó adat? Ahhoz képest, igen. Ugye a célunk is az olvasható, hogy azt mondjuk, hogy a 20 000 leszünk önkéntes tartalékosok folyamatosan, akkor elértük ezt a célt, amivel tényleg meg lehet indulni. Mi ennek a lényege? Kiképzett 6 kötelesünk legyen több. És a kiképzett 6 kötelesek számát, hogyha önkéntesen el tudjuk érni, mikor baj van, amikor behívjuk őket, akkor nem nulláról kell kezdeni a felkészítés, hanem egy sokkal magasabb szintről. Ha szoktam fogalmazni, az nem baj, ha minden magyar ember, magyar férfi legalább, 100 méterre egy célzott lövőkét le tud adni. Nem akkor tartja az első olvasópróbát belőle, hogy melyik az elejébe válik. Szerintem ettől férfivá is válik, de vállalom azt, hogy valaki megy minket azért, hogy ez nem feltétlenül így. Szerintem igen. És ezért tartottam nagyon fontosnak a honvédelmi nevelést, a kadétprogramot. Ugye, amikor én kezdtem, én honvédkollégiumot kezdtem 14 évesen, akkor 10 honvédkollégium volt. Az ideológiát le kell erről fejteni, tetszik, nem pedig egy jó működő rendszer volt. Miért? Pontosan ezért a sorkötelességben mondjuk, hogy felelemre tanított, csapatmunkára tanított, igazából önállóvá váltál, nem váltod anyám szoknyája mellett a súlygonagot, hogy majd berepül, és megtanultad tisztelni a mások. És én azt gondolom, hogy felnőtt egy olyan korosztály most már Magyarországon, aki ezeket az értékeket nem tagadja. Messzire nézi, úgy áll hozzá a munkához, hogy más is könnyen hozzáférjen, és hogy háború van, akkor az sem valami, hogy elhagyja az országban, melyik van a katonák, amik megérnek minket, én meg nem vagyok el, minden messze vagyok. Ez minden csak nem hozzá. Annyira kevesen vagyunk, mint magyarok itt a régióban, tehát egy unikális nép vagyunk. És népségfélre, nem felsőbbrendűség, de ez megjelent, ezt a kultúrát másokkal vagyunk körülvéve. Ezt ha mi nem tápláljuk, akkor nincs eljövés. És tetszik, nem tetszik, most már az a generáció, hogy kiment külföldre dolgozni, mikor baj volt, elkezdték érezni, hogy hát ők ott másodrendben. Ők itthon tudnak elsőrendű állampolgárok lenni. Tehát ezért tenni kell. És meggyőződésem, hogy ha fiatal korban ennek a magját elhívjuk a fiatalokban, nem mutatjuk ezeket az értékeket, hogy jó ez, akkor annak később évtizedek múlva lesz eredmény. Az oktatással is az olyan, hogy az egy hosszú távú stratégia befektetés, mert most, aki 10 éves, az 10 év múlva lesz választóba, de legalább 8. Ugye? De akkor még nem keres, akkor még csak választópolgár, tehát 18 éves lesz, akkor még jó, hogy elmegy egyetemre, még 4 évet kilódik valahol jött. Tehát ez egy nagyon hosszú távú befektetés, hogy ez megjön, de így lehet a mentalitást egy picit cserélni. És ez sem egy erőszakkal,
Lehetne mondani, hogy minden másik gyerek kollégista. Nem létezik. És ezért találtuk ki azt az ösztönző rendszer, amit ezért nem tetszik, a szegény, de tehetséges gyerekekre nevünk, mert az orvosdinasztiák gyereke, vagy a jogászdinasztiák gyereke akkor lesz katona, vagy akkor foglalkozik a honvédelemből, ha dacolni akar határon. Ugye? Már majd én nem folytatok, mert te hülye vagy. Vagy én tudom jobban, hogy eljön katonának, ami szerintem egy jó ötlet, de azonban azért meg ezt csinálja. És ezért tettük mellé, hogy kvarti, tehát mintlakás, most már, ha minden jó megy, ingyen kaja, van egy munkázata is, amiben jár, és ha jól tanul, ösztöndíjat. 4,5-et tanulnak a Honvéd kollégiumban, a gyerekek, és szakképzés, akkor havonta több mint 60 000 forintot kap. Az olyan, mint a közmunkás. 15 évesen, vagy 14 évesen. De tekinthetőleg a rendszer így működik, hogy a pozitív módon kell motiválni, és akkor még rengeteg ötletem volt, amit remélem majd folytatnak, hogy lehet még motiválni ezeket a fiatalokat, esélyt adni arra, hogy nyíljon ki a világ, és közben észrevétlenül megszületik Magyarországot, meg a hagyományainkat. A meggyőződésem, hogy Magyarországon van egy-két olyan szervezet, amit tervezett, aki próbál erre figyelni, meg a magyar honvédség. De az, hogy a himnusznál meg kell állni, azt újra meg kell tanítani a magyarok egy jelentős részét. Én le akartam zárni a Kossuth teret, de nem engedték. Ugye amikor megy fel az zászló meg le, ugye a katonáink ott állnak, haptákba, mennek, az korzúznak, meg bicikliznek az mögött. Beszéltek az ország felelősségek, amit hagynak, ami alig zárjuk már el. Nem lehet. Jó ötlet, de nem lehet. Viszont van jó példa is erre, Debrecenben voltam Tamásnak, és ott vagyok virágkarnál. Először oda mentem, ugye a tribűn, történelmi zászlók lejönnek, mindenki. Mert épp akad az agyam nyilván rögtön. De a polgármester úr rendkívül jó viszonyunk van, a szervezőkkel, oda mondtam hozzájuk, hogy jövőre csináljuk ezt mestéket. Tegyük el a programot, mondjuk el az embereknek, mi az, és mutassunk példát, hogy én is felállom, megtiszteljük a magyar történelmet, ami van, hogy azok a zászlók, akik miatt vértáldoztak a magyarok és ma is vagyunk, az a minimális tiszteletet megérdemli, mondjuk a behozott katonai dobszolónak a vízmenttel, akkor miért úsztosan megérdelni a fenekét a székbe, aztán utána elejött veszik, kiszik a menekbe. Ez odáig jutott, hál' Istennek, hogy az utolsó virágkornálon, amikor kint voltam, a polgármester hátra nézett, azért, hogy tehát most eljöhetünk. Tehát megy ez, igazából szép szóval is nekem meggyőződésem, és én ebben hiszem, hogy csak ez lehet a megoldás, hogy még egyszer, nekünk kiképzett hadkötelesekre igenis szükségünk van. Csak ezt úgy kell elérnünk, hogy azok a fiúk és lányok, akik ebben részt vesznek, ezek lássák az értelmet. És mondjuk ezért tettünk mellé a kreditpontokat. Azt mondjuk, hogy aki a főiskolán egyetemen van, és önkéntes tartalékos szolgáltató vállal, meg felveszi a honvédelmi ismeretek tantárgyat, az még kreditet is kap, tehát könnyebben megszerzi a végzettséget. És akkor ehhez jött a következő ötlet, hogy akik nem vesznek fel a főiskolai egyetemben, valami roknál fogva, hanem adjunk pluszpontot, hogyha vállalja az önkéntes katonai szolgálatot. Kiképezzük, ahogy mondtam, egész jól beszélünk angolul, tehát még azt is lehetne értelmesen felhasználni ezt az időt arra, hogy még fejlődni, és még pluszpontot is adunk, mert segítünk neki bejutni az egyetembe főiskolára, hogyha vállalja ezt a szolgálatot. És még rengeteg ötletem van, amit nem mondok el, hát ha megvalósul, mert később is lehetne motiválni az embereket arra, hogy igenis legyen egy kiképzett tartozási.